Hát ti kik vagytok itt Meseországban, kedves apróságok? Mi Meseország törpei vagyunk, én pedig a királynőjük. Mi is bemutatkozunk. Én Dorka vagyok Kansasből, ők pedig itt a barátaim. A madárjesztő, akinek nincs esze és semmit sem tud. a bádog ember, Akinek nincs szíve, ezért mindig boldogtalan. és a gyáva oroszlán. Én gyáva félős oroszlány vagyok. Hová mentek ilyen szép egyetértésben? Mit kerestek? Hát, ha tudunk segíteni. Mi Ószhoz a nagy varázslóhoz igyekszünk. Csak sajnos nem tudjuk, hogy merre kell menni. Hogy Óz adjon ész a madárjesztőnek, a bádog embernek szívet, és a gyáva oroszlánnak pedig bátorságot. Nekünk Totóval pedig az lenne a kérésünk, hogy varázsolja vissza bennünket Kansasbe. Észt a madárjesztőnek, mert az észe legfontosabb. Szívet a bádog embernek, mert a szeretet minden. Bátorságot az oroszlánnak, mert a bátorság a legfontosabb. Nincs igazatok, három törpe. Mindegyik dolog fontos. Úgy kell, hogy legyen, hogy mindenkiben legyen elegendő ész és szerető szív és bátorság, hogy mindenki elérje célját. Szerető szív és bátorság, mindenkinek ez a fontos. Kedves törpe királynő, te, aki ilyen bölcs vagy, meg tudnál mutatni nekünk a Smaragdvárosba vezető utat Ószhoz, a nagy varázslóhoz? Az utat ismerem, mégsem mutathatom meg. Miért? Miért? Tudjátok, nekünk is megvan a magunk kérése, de mi téged kérünk, Dorka. Szabadíts fel minket! Szabadíts fel minket! Hogy szabadítsalak fel benneteket? Ki az, akinek a fogjai vagytok? Mit tegyek? A gonosz keleti boszorkány tart minket rabságban. Mindjárt itt lesz. El kell, hogy vedd tőle a varázserejű cipellőjét és a csodakalapját. Ha ezeket megszerezted, induljatok mindig a sárga téglás úton. Mindig a sárga